Ami az egyiknek öröm, az a másiknak lehet fájdalom. Bánthatnak azzal, ami a legféltettebb kincsünk. Ebben az önmagából kifordult és önző világban minden eszköz lehet. Szexuális bántalmazás. Bármelyikünkkel megtörténhet, de van remény és van segítség. Webináriumunk 6. részében a szexuális bántalmazásról és traumafeldolgozásról beszélgetnek vendégeink. Sebestyén Árpád, kríziskezelő szakpszichológus, a Trauma Központ munkatársa, és Törőcsik Franciska, színművész. A Trauma Központ egy non-profit közhasznú szervezet, amelynek keretében pszichológusokként, többnyire magasan képzett szakpszichológusokként azon dolgozunk, hogy sokszor akár anyagi ellenszolgáltatás nélkül, vagy éppen a rendelkezésre álló eszközökkel, de lehetőség szerint ezt nem figyelembe véve maximálisan segíteni tudjunk az áldozatokon, bántalmazás, bűncselekmény és bármilyen olyan traumatikus élményeket megélt személyen, akiknek életvezetési nehézségeik vannak, gondjaik vannak, érzelmi problémáik vannak a hétköznapokban. És hogyan lehet a Trauma Központra rátalálni? Tehát ha valaki úgy érzi, hogy segítségre szorul, áldozatnak érzi magát, akkor hogyan jut el általában hozzátok? Hát legtöbbször ugye a mai digitális világban a honlapon keresztül, ez pedig a traumaközpont.hu. És a honlapon minden szerepel, hogyan lehet bejelentkezni. Egyébként nagyon egyszerű, anonim módon is be lehet jelentkezni. Az elmúlt évben elsősorban inkább online segítségnyújtás volt jellemző, de reményeink szerint most már ez nem lesz akadálya, vagy nincs akadálya a személyes segítségnyújtásnak sem. Van ez a könyv, amit írtál, az a címe, hogy az emberkereskedelem pszichológiai mozgatórugói. És nekem az volt az egyik legérdekesebb fejezet, amikor egy olyan áldozat szólalt meg, aki nem a szegénysorról jött, nem voltak a családjában anyagi problémák, nem javító nevelőintézetből érkezett, nem nevelőintézetben nőtt fel, egy értelmiségi családban, ahol az anyagi jólét az megvolt, és mégis áldozattá vált. És ez ráébresztett arra, hogy az áldozatok talán még közelebb vannak, mint gondolnánk. És hogy erről mit gondolsz, hogy mi ennek az aránya? Milyen százalékban kerülnek ki áldozatok szegényebb családokból, és milyen százalékban kerülnek ki áldozatok akár több diplomás értelmiségi jólétben élő családokból? A tapasztalataim szerint, illetve hát nemzetközi szakirodalmat is futtatva, azért azt tudom elmondani, hogy azért a legnagyobb hányadukban azért szegény környezetből érkeznek. Való igaz azonban, hogy egyáltalán nem csak az anyagi szempontok számítanak. Elsősorban, és itt bejönnek a lelki mozgatórugók, a szeretethiány, a törődés hiánya, nem azt kapták meg érzelmi szinten, amire hát egy gyerkőcnek szüksége van, nem volt odafigyelés, nem figyeltek rájuk eléggé, vagy nem úgy, ahogy ez megfelelő lenne. Éppen az az eset is, vagy azon esetek egyik, amit említesz, vagy ami a kérdésedben szerepelt, az is azt mutatja, hogy hiába volt adott az anyagi jólét, nem számított, illetve pont abból is menekült az adott személy, mert egyszerűen már az is egy teher volt számára, hogy állandóan azt hallhatta, hogy azt volt kénytelen hallani, hogy de hát mi mindent megadunk neked. Hát csak éppen nem ezek az anyagi szempontok számítanak elsősorban.
Ugyanakkor adott a másik oldal, ami viszont persze sajnos az élet realitása, hogy ha az anyagi oldalról is jelentős hiány mutatkozik, akár mindannyiunk életében, hát akkor olyan megoldásokra is akár rákényszerülünk, amit egyébként nem vállalnánk be. Tehát akkor a legnagyobb mozgatórugó, vagy a legnagyobb probléma az az anyagi nélkülözés, hogy valaki áldozattá, de prostitúció és szexuális kiszolgáltatottság áldozatává váljon. Én úgy fogalmaznék, mindenképpen fontos szempont. Nagyon fontos, úgyhogy nagyon jó a kérdés, de azért hozzátennék több egyéb tényezőt is. Az előbb említett lélektani tényezőket mindenképpen, hiszen ezeknél az embereknél valamilyen szinten így vagy úgy, anyagi vagy másokból, és rögtön rátérek a többi okra is, mindenképpen egy önbizalom hiány alakul ki, tehát nem fejlődik ki megfelelő módon az önértékelés. De a szocializációs tényezők nagyon-nagyon fontosak. Hát nyomozók meséltek olyan eseteket, amit egyébként józan ésszel szinte el sem tudunk képzelni, hogy például egy egészen más jellegű rajtaütés során az apa a lányával játszott, pontosabban a lányát játszatta önmagán, és amikor ráripakodtak, hogy hát mit csinál jó ember, akkor hát egy teljesen váratlan válasszal felelt, hogy hát nem győzöm eléggé időben kezdeni arra való nevelést, hogy hogyan tud majd megélni a lányom. És a 2 évvel idősebb bátyja a lánynak viszont, mint később a nyomozás során kiderült, arra lett szocializálva, hogy hogyan tud futtató lenni. Tehát az anyagiakra visszatérve nagyon-nagyon fontos szempont, de nem kizárólagos, tehát csak ismételném magam még egyszer, a szocializáció, illetve hát az önértékelés háttérben, az önértékelési zavarok, azok szintén nagyon meghatározzák a bevonódást. Tehát akkor az, hogy kiből lesz áldozat, az elsősorban inkább tényleg ez a lelki támasz, lelki háttér, családi háttér, ezek kérdése leginkább, igaz? Hát én, mint pszichológus inkább erre helyezném a hangsúlyt, igen. Ezek a tapasztalataim ugyanis. Ezek szerepelnek nemzetközi szakirodalom szintjén is, a kézikönyvvel kapcsolatban, vagy azt megalapozó interjúk során is azért elsősorban olyan visszajelzések érkeztek, hogy habár akár még enni sem volt mit, de azért nem ettől mentem el, mondjuk. Nem ettől kezdtem árulni a testem. Értem. Hogyan ismerhetjük fel, ha a környezetünkben egy áldozat van? Mik a jelei, mik a tünetei? Hogyan tudunk ebben az esetben segíteni az illetőnek, ha felismerjük, hogy ő áldozat? Tüneteknek, vagy a jeleknek több rétege is van. Vannak ugye viselkedésbeli, vagy lehetnek viselkedésbeli tünetek, talán azt a legkönnyebb észrevenni, amikor valakinek, illetve tehát akkor kezdeném úgy, hogy vannak viselkedésbeli jelek, aztán az életkörülményeiben hirtelen beállt változások esetleg utalhatnak arra, hogy valaki mondjuk bevonódott egy ilyen bűncselekménybe, mert az emberkereskedelem bűncselekmény. Tehát, hogyha akár anyagilag hirtelen egy jólét tapasztalható valakinél, akire ez nem volt jellemző, akár mint bűncselekmény áldozata, hiszen azért nem 100%-ig igaz az, hogy mindenkitől éppen mindent elvesznek. Tehát mesélnek olyat is áldozatok, illetve hát olyan segítségre szorulók, akikkel foglalkozom, akik megkeresnek, különböző szervezetek is küldik őket, hogy hát azért a csinosításra szolgáló szolgáltatásokat igénybe vehetik, sőt nagyon magas szinten, akár a futtatóig, akár nagyon drága ruhákat vásárolnak számukra, hiszen hát így még nagyobb a bevétel. És meg tudnád nekem mondani, hogy hol húzódik az a határ,
amitől már áldozatnak lehet valakit tekinteni? Ennek is több szintje van, vagy több szempontja. Most a jogi szempontokra nem térnék ki, hát azt a büntető törvénykönyv pontosan szabályozza. Én a lélektani szempontokról tudok elsősorban néhány támpontot nyújtani. Nagyon fontos az, hogy maga az áldozat hogyan éli meg a helyzetet. Legtöbbször valóban nem élvezik, és teljes kiszolgáltatottságnak vannak kitéve. Vannak azonban olyan esetek is, illetve ezt nem vehetjük minden esetre érvényesnek. Vannak azért olyan helyzetek, amikor például egy hölgy, hogyha a szexuális bántalmazásnál, kizsákmányolásnál maradunk, azért önként áll bele ebbe a tevékenységbe. Akkor az a kérdés, hogy ő mikor éli, és ezt hogyan éli meg, mikor érzi azt, hogy ő kizsákmányolt, hogy ő áldozattá vált ebben a tekintetben. Persze nagyon-nagyon szűk ez a határ, és nagyon-nagyon nehéz megmondani. Általánosságban azért én azt hallom, hogy hát azért, hogyha nagyon-nagyon belegondol, akkor egyikük sem igazán élvezi. Tehát nincs olyan, hogy valaki ezt élvezné. És ahogy a tanulmányban olvastam, előbb-utóbb a drogok azok feltűnnek ezeknek az embereknek az életében. Nagyon sokat hallok, szinte akivel eddig beszéltem, áldozatokkal, mindegyikük visszajelezte, hogy ilyen-olyan formában használtak drogot. Nem csak azért, mert ők függők, hanem mert sajnos ez az emberkereskedőknek, nevezzük nevén a striciknek, ez egy kényszerítő eszköze. Tehát az elején különösen az egy bevett módszer, hogy jól bedrogozzák a kiszemelt áldozatot, különösen amikor esetleg ő még észbe kapna és kilépne, mielőtt még végleg bevonódik, de egyszerűen akkor tehát mondjuk rá úgy leütik, úgy megverik, hogy akár eszméletét veszti, és amikor kezd magához térni, akkor még bedrogozzák, és akkor egyszerűen függővé válik. A másik oka a droghasználatnak az pedig a szenvedések elviselése, és nem csak fizikai szenvedésről van szó, ezt hangsúlyozom, ha bár hallottam tőlük kínzásokról, és tényleg fizikai, szó szerint bántalmazásról, de a szenvedésnek itt most én elsősorban a lelki okaira szeretném helyezni a hangsúlyt, tehát az a szégyenérzet, ami megjelenik bennük, hogy hova süllyedtem, és akár még ha mély szegénységből is jövök, de tulajdonképpen én azért nem ezt az életformát szerettem volna, vagy képzeltem el magamnak. Még ha erre szocializáltak, sem biztos, hogy nem látom most már a külvilág jelei alapján, hogy ne lenne egy kicsit emberibb élet és tisztességesebb élet, és hát az, hogy ezt el tudják viselni, ahhoz droghoz nyúlnak, mert az ugye egy kitűnő bódító eszköz. Nem segíti a szégyenérzet feloldását az sem, hogy a társadalomban nagyon erősen jelen van az áldozathibáztatás. Ezt hogy kell elképzelni, hogy mivel szembesülhet egy lány, aki próbál kikeveredni, és az áldozathibáztatás hogyan tudja őket visszataszítani? Milyen akár konkrét példák is érdekelnek, hogy mire kell figyelni, hogy hogyan lehet résen lenni ezekben a helyzetekben. Hát ez egy sajnos rendszer szintű probléma, nem magyarországi, hanem világ szinten. Nagyon nehéz ugyanis beleélni magunkat mások helyzetébe. Ennek több oka van, de hát nem nagyon vagyunk érzékenyek a másoknak a szenvedésére, illetve nagy általánosságban megfogalmazva a társadalmak egy nagy része kevésbé érzékeny mások szenvedésére. És mivel ez így szocializálnak, így nevelődünk,
több tényező okán is egyszerűen kitalálunk különböző olyan magyarázatokat, hogy hát azért ugyan ő emberkereskedelem áldozata, de hát azért biztos nem csinálta volna, hogyha nem élvezné, meg hát egyébként is szexualitásról van szó, hát az nem létezik, hogy ő nem élvezi, meg hát azért nézzünk már rá, hát azért legalább jól ki van sminkelve, én meg itt gürizek napi 8 órán keresztül című sztereotípiák, és ezzel megnyugtatjuk a lelkiismeretünket. Tehát sajnos ennek bizonyos szempontból egy ilyen önnyugtató szerepe van azoknál a személyeknél, azoknál az embereknél, akik nem vonódtak be. Ugyanakkor ez olyan visszautasítottság érzést vált ki az áldozatoknál, olyan borzasztó nehézségeket, olyan szinte falat húz a társadalomba való visszatérésük elé, hogy hihetetlen módon megnehezíti az úgynevezett reintegrációjukat, azaz a visszatérést a normális életbe, vagy ahogy ezt így meg szoktam fogalmazni, hogy úgy meg tudjanak 2 lábon állni a földön. Egyébként ez a bevonódás, ez attól is lehet, ennek a hiánya attól is lehet, hogy esetleg az illető maga is érintett? Tehát arra akarok kiukadni, hogy például volt egy olyan történet, volt egy előadás, ami egy nagyon-nagyon mély problémát érintett, és egy ismerősöm azt mondta, hogy nem tetszik neki az előadás, nem is értette, ő nem tudott másra koncentrálni, csak a díszletre, meg a jelmezre. Esetleg tehát a bevonódásnak a hiánya az hatványozottan érvényes abban az esetben, hogyha az illető maga is bántalmazott valamilyen módon? Igen, lehet mindenképpen, sőt, akár hatványozottan is, ahogy ez a kérdésedben gyönyörűen szerepel, hiszen ha én megéltem egy nagyon kellemetlen, fájdalmas dolgot, akkor nem biztos, hogy szívesen szembesülök vele mástól. Azok az emberek szintén nem tudják beleélni magukat valóban, és nem tudnak együtt érezni ezekkel a személyekkel. És akkor, ha már az együttérzés hiánya is egy nagyon nagy probléma az áldozat hibáztatásban, illetve ezekben a társadalmi sztereotípiákban. Nem, tehát egyszerűen rohanunk, el vagyunk foglalva a saját dolgainkkal, ugye eléggé jellemző az egoizmus, akár a narcisztikus hozzáállás a világ dolgaihoz, és ha valaki olyan mellett megyünk el az utcán, vagy olyannal találkozunk, aki esetleg komoly szenvedéseket élt meg, vagy akár egy ilyen helyzetben van, egyszerűen lehet, hogy észre sem vesszük. Ez valahogy nagyon jellemző ránk, és egyébként még az jutott eszembe, hogy valahogy, ahogy a könyvedben, tanulmányokban is szerepel, valahogy Magyarországot az jobban érinti valahogy, hogy ez miért van, ez a történelmünkből jön, vagy miből fakad az, hogy a szexuális kizsákmányolás áldozataiban hanyadik helyezést értünk el Hát az első 5-ben vagyunk, valószínűsíthetően Európában ezek a körülbelüli becsült számok, nem tudjuk pontosan, hiszen ez egy nagyon nehezen megfogható jelenség. Hát gondoljunk csak bele, hogy nagyon sokunk kedveli a masszást, és például elmegyünk egy masszásszalomba, lehet, hogy bele sem gondolunk, hogy akár azok a hölgyek ott, akik masszíroznak, vagy ha valaki csak akár egyedül meghirdeti a saját masszásszalonját, hogy ki tudja, hogy mi van mögötte, de akár a felszolgálónők az éjszakai bárokban, vagy éttermek esetén, tehát, hogy ez egy láthatatlan jelenség, nagyon nehéz megbecsülni, de a becslések szerint az első 5-ben vagyunk Európában a szexuális kizsákmányolás terén. Miért van ez? Erre van magyarázat? Van valami kapaszkodó? Megértsük, hogy hogyan tudnánk ezen segíteni? Hát azért az ország egy részének, vagy több részpontjának azért az anyagi helyzete az nyilván jelentősen közrejátszik ebben. És szerintem itt olyan mondjuk ilyen bűnözői hagyományok is vannak talán ez a jelenség mögött, hogy hát én azt hallom, hogy nagyon-nagyon szervezett
magyar csoportok által vezetett prostitúciós hálózatok vannak Európa különböző országaiban, de erről nem tudok többet, nincsenek olyan információim, amelyek hitelesek lennének. Nem is gondolnánk, de hogy ez a probléma a férfiakat is érint. Nem a szexuális természetű kizsákmányolás, de az egyéb munkájukban történő kizsákmányolás, a fizetésüket nem kapják meg külföldön, belekeverednek egy nehéz helyzetbe. Szóval ez mind a két nemet érinti. Igen, a munkacélú kizsákmányolás esetében a nemzetközi számok alapján inkább valamivel a férfiak érintettebbek. Ugyanakkor szexuális célú kizsákmányolás esetén is komolyan érintettek lehetnek, hát gondoljunk csak a büntetés végrehajtási intézetekre például. Igaz azonban, hogy a nőket érintő, tehát a szexuális kizsákmányolásnál inkább 3/4 arányban, tehát körülbelül ezek a nemzetközi és hazai becsült adatok 3/4 arányban inkább hölgyeket, nőket érint. Valaki eljut oda és beül mondjuk egy ilyen fotelba veled szembe, és elkezdődhet a terápia, akkor hogyan fogsz hozzá, hogyan kezdődik egy ilyen terápia, hogyan folytatódik, és mitől esik valaki vissza, például, ha már eljutott valahova? Hát ez összetett kérdés. A pszichológiai támogatás az akkor szerencsés, hogyha elsősorban azzal kezdődik, hogy megteremtődik egy bizalmon alapuló kapcsolat. Ezt talán eddig még mindenki tudja, vagy erről a lépésről mindenki értesült talán. Ez a kapcsolat azonban akkor tud mélyülni, hogyha megteremtődik egy általános biztonságtudat. Tehát, hogy az a helyszín ott megfelelően kellemes, nyugodt környezet, ahol megérzi a segítségre szoruló, vagy a segítséget kérő, hogy elmondhatja valóban azt, ami éppen benne van. És hát ez a biztonság, ez az egész légkör, ez a biztonság légkör, ez lehetővé teszi azt, hogy megnyíljon, és ezáltal elinduljon a problémák feltárása. Ha egy picit részletekbe is belemehetünk, akkor itt fontos megjegyezni, hogy nem szabad kényszeríteni, illetve az nagyon-nagyon nem célra vezető, sőt, nagyon komoly lelki károkat okozhat, ha egy segítő kollega, vagy más hivatásos segítők erőltetik a történet felidézését, ugyanis az további traumatizációt eredményezhet annál a személynél. Tehát hagyni kell, hogy az szerint történjenek a dolgok, ahogyan a segítségre szoruló igényli. Általában, ha segítséget kérnek, akkor az azt jelenti, hogy már van egyfajta szenvedés vagy betegség tudatuk, ezt most mindegy, hogyan nevesítjük. Tehát tudnak róla, hogy nekik valamilyen szinten már segítségre van szükségük. Ez pedig ugye segít abban, hogy ők maguktól elkezdjék mondani, hogy mi az, amiben segítséget kérnek, aktuálisan mi az, ami zavarja őket, milyen szintű mondjuk feszültséget, frusztrációt élnek meg, kilátástalanságot, de immár a jelenben, tehát ott akkor abban a segítői helyzetben. És amikor megteremtődik ez a biztonságos helyzet, ez a megtapasztalja, hogy nem minden, és ebben a helyzetben már nem ugyanazok a veszélyek leselkednek rá, mint amiben akár évekig részese volt, akkor pedig az érzelmeknek a felszabadítása az egy nagyon-nagyon fontos érzés. Mindaddig, amíg a benne felgyülemlett szomorúság, kilátástalanság, a frusztrációból adódó harag, düh benne marad, nem jön ki, addig nagyon nehéz megszabadulni a traumatikus élményektől. És erre meghatározott technikák vannak, ezek megoldható dolgok, úgy, hogy ne legyen sem önveszélyes, sem
sem másra veszélyes ez a helyzet. Még a legnagyobb dűkitöréseket is lehet keretek között tartani, különböző pszichológiai eszközökkel, és amikor ez is megtörténik, akkor ugye ez talán logikus is lehet, amikor kiengedjük a bennünk lévő gőzt, akkor már egy picit jobban látjuk az élethelyzetünket, úgy valahogy úgy talán egy picit jobban kisütött a nap. És amikor ez megtörténik, akkor van még egy nagyon fontos következő lépés, az pedig ilyenkor már meg tudják tenni, hogy visszaemlékeznek, illetve hogy azért elmesélik azt, amiben részük volt, és akkor egy fontos lépés következik, hogy hát egy ilyen vád jellegű, tehát folyamatosan elkezdjük vádolni az ő fogvatartóit, a futtatóit, a kínzóit, attól függ, hogy milyen esetről van szó. És ezzel a vádbeszéddel, vádlevéllel különböző technikák vannak erre. Tehát, hogyha meg tudja fogalmazni a sérelmeit már, de inkább egy ilyen vádló hangvétellel, akkor elindulhat mondjuk úgy, hogy a két lábon állás. És hát, de itt ezt szeretném hangsúlyozni, hogy itt rendszer szintű összefogásra és a szakemberek közös munkájára van szükség, mert ezzel egy időben ugye akkor tudunk megállni a lábunkon, hogyha valamilyen szintű bevételi forrásunk van, tehát munkát kell keresni, munkát kell szervezni, ugyanakkor hát nem mindenki végezte el, még olyannal is találkoztam, akinek még az általános iskolát sem sikerült befejeznie, tehát akkor közben az iskoláztatásuk folyik, és amikor képesek a segítő szakmák valamilyen szintű megélhetést biztosítani, és további védett környezetet, tehát fedél legyen a fejük felett, akkor mondhatjuk azt, hogy elkezdhetnek saját lábukon megállni. Tehát akkor ez egy pozitív kicsengésű történet, és mikor következik be a visszaesés? Több okból is megtörténhet. Én ismét csak a lélektani tényezőkre talán helyezném a hangsúlyt, de nem csak ezek játszanak szerepet. Hát a kényszerítés az nagyon-nagyon erősen benne van a helyzetben, tehát hogy utána mennek, különösen ha nagyon jó idézőjelbe téve, szinte tárgyszinten jó bevételi forrás volt, tárgycsinos volt, jól dolgozott, akkor utána mennek, kényszerítik, szó szerint visszaráncigálják a helyzetbe, éppen drogok hatása alatt, vagy bármilyen más kényszerítő eszközzel. Ami viszont a lélektani szempontokat illeti, amikor erre olykor van lehetőségem, és rá kérdezek náluk, akkor például ilyeneket hallok, hogy hát igen, de az legalább izgalmas volt. Most meg ez akár az elvonókúra, akár ez az iskolám befejezése, hát én ezt nem szoktam meg, ez olyan uncsi, unalmas, nincs kedvem hozzá, és akkor itt komoly erőfeszítéseket kell tennünk, hogy kicsit átkeretezni ezeket az érzéseit ahhoz, hogy ez az unalomérzés ez nehogy tehát a helyzetbe való visszakerülésbe végződjön. Aztán olyanokat is hallottam, vagy olyan észrevételeket, hát igen, de ott legalább megbecsültek. És ez borzasztó hallani, egy olyan környezetre vetítve, ahol szó szerint akár kínozták, vagy bántalmazták rendszeresen, vagy ha beteg volt, akkor is ki kellett, hogy menjen, vagy akkor is fogadnia kellett ügyfeleket.
De valóban így van, ők megélhetik úgy, hogy ott legalább a kundschaftok, a kliensek által legalább figyeltek rá. Míg soha életében nem kapott előtte olyan figyelmet, mint mondjuk egy ilyen kényszerített helyzetben. És akkor ilyen esetben pedig az a dolgunk, hogy hát ezt a pszichológia, és hangsúlyozom, nem csak a pszichológia, hanem a szociális munkások, a fejlesztő pedagógusok, akár a védőnők, tehát a társszakmák képviselőinek segítségével, ezt rendszer szinten, tehát összefogva, együttműködve, ezt egy ideig pótoljuk a számára különböző lehetőségekkel és eszközökkel. Még említetted korábban, hogy van, aki önszántából dönt úgy, hogy ezt magára vállalja, vagy ezt ebből keresi a kenyerét. Ez mennyire fakad például szeretethiányból? Hiszen ugye a szexualitás is a szeretetnek jó esetben egyfajta kifejezése, és talán ebből is következhet, hogy ezek a lányok félreértik azt a közeledést, és egy másik, korábban meg nem kapott közeledéssel szeretnék azonosítani. Teljes egészében így van. A szeretethiány hihetetlen módon közrejátszik, és a szeretethiányból adódó, de a szeretethiányt talán lefordíthatjuk, hogy talán a nézők is jobban értsék, mert ez talán egy nagyon tág fogalom, és nem is biztos, hogy mindannyian tudjuk, hogy mi az igazi szeretet, amit valóban feltétel nélküli, valóban elvárás nélküli, és semmitől nem függ, egyszerűen csak kedvelek, szeretek valakit, illetve, hogy ezt tehát, hogy lefordítsuk, az odafigyelés, a szülői vagy a környezet oda nem figyelése, a folyamatos kritikák megélése a gyermekek részéről, tehát semmi nem jó, amit tesz vagy csinál, állandó megjegyzéseket hall a szülők részéről, de akár az óvodában, vagy a környezetében, a tágabb családtagjai részéről, ez mind a szeretethiányban jut kifejezésre, és a szeretethiány pedig megakadályozza, meggátolja, szó szerint gátolja az önértékelés, az adott életkornak megfelelő önértékelésnek a kifejlődését. És mivel ez csorbát szenved, ez az önértékelés nincs a megfelelő szinten, ezért csak egy mosoly, egy kedves szó, amit egyébként a stricik, illetve a bűnözők használnak, elég arra, hogy azt elhiggye általunk naívnak vélt módon, de az ő szempontjából, az áldozat szempontjából nem szó szerint naivitás. Annyira éhes egy kedvességre, egy mosolyra, egy pici szeretetre, hogy egyszerűen nem tudja felmérni a helyzetét. És ezért is vagy ezen okból kifolyólag is szeretném levenni a felelősséget az áldozatokról. Persze ez általánosságban tudunk csak fogalmazni, biztos, hogy, illetve a pszichológia szintjén is van felelősségük, hiszen olyan áldozatokkal, vagy olyan majdnem áldozattá váló személyekkel is beszéltem, akik viszont azt fogalmazták meg, hogy nagyon-nagyon nehéz gyerekkoruk volt, nagyon traumatizált, mély szegénységből származnak, vagy jöttek, és hát azért sikerült nekik megoldani, vagy elkerülni, hogy ne legyenek emberkereskedelem, vagy szexuális kizsákmányolás áldozatai. Még bántalmazó légkörű családokból is lehet valaki, tehát azért meghaladhatja ezt annyira, vagy más eszközökkel pótolni tudja a bántalmazásból eredő fájdalmakat, szenvedést, sérelmeit, az önbizalom hiányt, más eszközökkel pótolva meg tudja azt oldani, hogy ne kerüljön az emberkereskedelem köré, vagy az emberkereskedelembe. És igazából végezetül annyit szeretnék megkérdezni, hogy még erről nem beszéltünk, az áldozat és a bántalmazó viszonyáról, és ennek kapcsán volt egy friss, nem élményem, tapasztalásom,
a buszon utaztam, és egy fiatal pár elkezdett veszekedni, ez verekedésbe fajult, a hölgyet elég erőteljesen megütötte a párja, és voltunk egy páran a buszon, és akkor szétválasztottuk őket, vagyis hát legalábbis a férfit leválasztottuk a nőről, hogy ezt azonnal hagyja abba. Majd a nő elkezdett jobban hadakozni a szétválasztás ellen, mint a férfi, és még erőteljesebben védekezett, és szinte már ő kezdett el megtámadni minket, a csoportot, akit őt akartuk megvédeni. Sokrétű, komplex lehet ez a viszony, ugyanis valóban kialakulhat akár még szerelem is. Például az áldozat részéről a stricia futtató, az emberkereskedő vagy a bűnöző felé. Tehát ez a szempont, ez abszolút jelen van. De olyan más tényezőket is említhetnék, mint például a szégyen. Hogyha engem mások választanak szét, akkor az azt jelenti, hogy észrevették, hogy mi történt. Tehát ezzel mondjuk olyan értelemben ez érthető, hogy ugye ők, amikor felmegy bennünk a pumpa, akkor általában hajlamosak vagyunk arra, hogy a külső környezetet az kevésbé észleljük. Ez egy természetes jelenség, így működik a lelkünk, vagy pontosabban hát az elme funkcióink, és gátoltság alá, gátlás alá kerülnek. És amikor viszont valaki szól, vagy pontosabban észreveszem, realizálom, hogy mondjuk egy családi vitába beleszól, akkor ezzel társulhatnak ilyen érzések, hogy mondjuk szégyellem magam. De tovább megyek a komplexitásban, az áldozat részéről lehet egy olyan is, hogy fél. És ez sajnos nagyon-nagyon sűrűn így van, és éppen a félelméből, sőt, akár a rettegéséből kifolyólag igyekszik azt mutatni, hogy azok, akik beleavatkoztak és szétválasztottak minket, hát azok inkább hagyjanak minket békén, mert sajnos ő lesz az, akinek tovább kell mennie akár azzal az emberrel, aki mondjuk megütötte vagy bántalmazta, és hát és olyankor viszont akár, és erre is vannak példák, olyankor viszont akár többszörösét is kaphatja, tehát akár ütésben, vagy más egyéb formában. Ne felejtsük el, hogy ugye amit többnyire mindannyian tudunk, csak elfelejtünk, hogy a verbális agresszió az akár még fájdalmasabb tud lenni, mint a fizikai. És erre is számtalan esetem van. Volt már olyan hölgy, aki az idegösszeomlás szélén volt, mert a párja vagy az élettársa folyamatosan, hónapokon keresztül verbálisan bántalmazta. Tehát, hogy ezek ilyen tényezők. És hát a komplexitás, tehát ebben a 3-4 tényezőben jut kifejezésre ilyen helyzetekben. Van még egy olyan érdekes jelenség, hogy van az úgynevezett lover boy jelenség, hogy hát amit már az első szemponttal kapcsolatban említettem, hogy beleszeret az áldozata a bántalmazójába. Ez is egy nehezítő tényező, mert még az is előfordulhat, hogy ő szentül meg van győződve. Ő tényleg úgy érzi, hogy attól, mert még a párom bántalmaz, nem baj, már megszoktam, meg ez még lehet, hogy azért nem is olyan súlyos az addigiakhoz képest, amit addig elszenvedett, és hát így ez mégis jobb, mint az előző alapon, inkább ezt a helyzetet vállalja. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én is nagyon szépen köszönöm. Köszönjük a figyelmet! Ez volt a Rabságból Szabadságba című webináriumunk 6. része. Várjuk az elhangzottal kapcsolatos kérdéseiket az alapítvány e-mail címére, és találkozzunk egy hónap múlva a következő epizódban.